Sziasztok srácok, ebben a mai videóban Dynamite-ot fogjuk pusolni. Lesz part 1, part 2, mert 1000 kupáig fogjuk tolni Dynamite-ot. Így szólóba, megcsináltam a 4000 kupát is, ahogy lássátok. És bocsánatot szeretnék kérni a késői videóért, mert nem tartottam be a szavamat, mert nem volt időm egyáltalán, úgyhogy ez van, nem volt, amit csináljak, értitek? Így szólóba fogjuk nyomni, ez a pálya, szerintem mehet is. Na srácok, lássuk. Bocsánat, húzzam le a telefonnak a hangját, mert nagyon nem értetek semmit. Így, jó, itt lesz egy emberkénk. Nagyon jó. Azt hittem, hogy meg tud ölni. Na. Jaj, na az új ember kazé. Utálom. Egy adakszar ez a karakter. Né, te ezért lássátok. Ja, hogy vinne el az élet. Bocsánat. Ja, fenébe van neked annyi ízét, hogy megvegyed a játék. Te egyébként... Jaj, na. Ezeket a kempergeciket utálom. Ezeket utálom. Ez még bemelegítő kör volt, így. Na. Ja, hogy utálom ezeket a kempergeciket. Na jó, gyertek, most már játszódjunk egy kicsit normálisan. Már rég nem játszottam a játékkal is. Így nagyon nem volt értelme, mert őszintén szólva meguntam, mert egy kicsit unalmas lett. Mindenkivel nincs olyan kör, hogy kazé ne legyen. Nincsen olyan kör. Hát én nem fogok. Már bocs. Ne vegyétek rossz néven, de már jártam sok ilyen esetet meg, úgyhogy nem akarok többet. Értitek? És így állunk. Jaj, na az a Colt ette volna meg. És még így se tud megölni, hogy közel jön hozzám, már bocsánat. Jaj. Mennyire kell oda balfasz légy, hogy ne tudjál megölni egy Dynamite-ot Colttal? Őszintén. Itt félek, hogy lesz valaki, jó, senki. Ott egy Kaze, és ott egy Rico. Itt halott vagyok. Nem! Ezt nem tudom, hogy csináltam. Jó, most nem kéne meghalni. Igaz, gyerekek? Jó, az egy lövés volt. Köszönjük. Köszönjük a drága vint. Ma megpróbáljuk, hogy érjük el az 500 kupát vele. Dynamite-kal. Így nézzétek, milyen skint nyitottam Mendire. Írjátok meg kommentbe, hogy jó vagy nem. Kiszedtem közben MZ-t, kiszedem mindjárt Maxet is. Így haladunk szépen előre, lassan, de jól. Megmondtam már, nekem a globál lenne a cél,
és hogyha bekerülök globálba, onnan az első helyért fogok küzdeni. Jó, de fáradt vagyok. Ha bekerülök globál 200-ba, gyerekek, én megpróbálok mindent, hogy legyek az első. Ide sok játszás kell, de próba szerencse, azt szokták mondani. Van egy olyan mondás is, hogy mondani könnyű, de megcsinálni nem. Én is beszélek, nem figyelek a játékra. Jaj. Standoff videó is elmaradt, mert elfelejtettem, vagyis nem felejtettem el, hanem nem volt rá kedvem. Mert standoffba is, amikor felvettem volna a videót, azelőtt játszottam 2 bemelegítőkört, hogy tudjak normálisan játszani. Olyan hackerek voltak ebben, hogy elkezdődött a meccs első másodpercben, falon át, bam, mert headshotba mindenkit. Na mit mondtok arra, gyerekek? És nem értem, a standoff ilyenkor miért nem csinál valamit. Ezt utálom a legjobban. Értitek? Ezt utálom a legjobban. Semmit nem csinál a standoff. Írtam a supportnak, de akkor se. Nem, mert nehéz, nagyon nehéz. Nehogy megdögledjenek, leszakad a kezük csinálni valamit. Vagy az életüket adnak. Jó, megértem, megcsinálták, de akkor csináljanak is valamit, hogy legyen jó, élvezhető a játék. HM-ben mennyien vagytok már egyszer? Honnan a faszból tudja? Jaj, na idegbajt kapok. Neki is van egy csatornája, kövessétek be őt is. Nem tudom, hogyha fog tetszeni a videója, hogyha tetszik, akkor kövessétek be. Vagyis iratkozzatok fel rá. Na. Elnéztem, s nem vettem észre a flyer, bazd meg. De így is megölöm, no. Sajnálom ezeket, gyerekek. Nagyon sajnálom ezeket. Úgyhogy... Jó, azt már nem veszem fel. Hogyha showdownon mentek Dynamite-kal, az a legjobb, hogyha lőjétek szét a bokrokat, hogy nehogy az Istenért is legyen egy kemper fasz, ahogy szoktak lenni a magasabb kopákon, főleg Edgárok. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, annyit mondok. Jaj, na. Gyere ember! Hoppá! Azt csak álmodtad. Jó, most még maradt az. Dögölj már meg! Jaj, a mocsok geciét. Már bocsánat. Csak jöjjön közel valaki. 1, 2, 3, ott meg van 2. Öld már meg.
Jó. Jó, ez könnyű volt. Nem volt a legkönnyebb, de a legnehezebb se. Na végre Silver 1. Ez az. Gold 3-at meg akarnám célozni, ezt még van azt hiszem 10 nap, igen, 13 nap pontosabban. Akkor kivesz új trófi rendszer lesz, és a masterik is újak lesznek. De már meg akarnám szerezni a Gold 3-at vele. Jaj, no. Ezeket utálom erősen. Ott van, azt hiszi, hogy nem tudom. Gyere ember, hogyha rám akartál jönni. Gyere nyugodtan, ilyenkor miért menekülsz? Gyere! Na most. Itt leszni a geci. Mondtam, gyere. Mondtam, hogy rákennék ki az életedet. Minusz egy kupáddal. Gecik nem tudnak csak gadgettel játszani. Vagyis jó, hogy elmenekülnek. Hát miért nem játszasz te is, ember? Ennek is vegyek ki a szívét a rák. Ugye játszott ez? Ja, egy nappal ezelőtt. Az egyik osztálytársam. Úgy bekamuszta, hogy megcsinálta az 1000 kupát Shellyvel. És hogyha még egyszer bekamusz valamit, agyonverem. Jó gyerekek. Gyere már gyorsabban, az 500 kupa. Holnap lehet, hogy lesz videó. Nem ígérem, mert nem biztos, hogy lesz időm, de hogyha lesz időm, akkor 600 kupát érjük el. Az lesz a kupa cél. És a kupa formulás. Így szép lassan százasával menetelünk. Hogy tudjátok. Dögölj már meg. Szó van. Ja, ott van mi? Gyere! Szar vagy! Az idióta lássa, hogy eldobom, s belé fut. Na mit mondtok erre? Van egy kis bácsi, aki egy geci. De onnan a fa... Bazd meg, hogy ér el az ultia? Hogy? Jó, ez a legszarabb pálya knockoutba. Így bountyzunk. Bounty. Ha itt se sikerül valamit összehozzunk, akkor megyünk Dóra vagy Trióra. Showdownon. Shut the fuck up. Gyertek csak. Így a legjobb, mert levadászok az ellenfeleket. Jó. Ez nem lesz nagyon, hogy mondják. Bam. Öld már meg. Há, de barfasz. Pak. A medvédnek a rákos úristókát, hogy kapnád be. Dögölj már meg. Álljatok csak meg kilőtték ott a falat, ahol volt szerencséjük.
Nézte, hogy elszökik. És jön, hogy jöjjön meg, de nem tud. Szegényke. Sajnálom őszintén. Nehogy megdögledj. Szarok vagytok. 7 kill star player, ez megszokott dolog nálam. Na, így szép lassan meg lesz szerintem az 500 kupa is. Így lesz a legjobb szerintem, mint nekem. Óna a Gromnak a mindenit már egyszer. Groma azt meg fog ölni. Az nagyon szar. Utálom Gromot. Mint ellenfél is. De ne, ja, hála a jó Istennek. Köszönöm Istenem, hogy megöltem. Jó. De bejövünk. Jó. Ezt nem szabad. De rákette volna ki. Jó. Az most meghal. Kit miatt. Jó, majdnem double kill. Jó, azaz. Na, ez nem volt nagy menet. Jó, köszönöm Istenem. Na, haladunk, gyerekek, még csak 4 meccs van, 3 vagy 4 meccs. Azért mondom 3 vagy 4 meccs, mert még a Winswickkel együtt. Jó, ezek nem veszélyesek, csak a Mandy, hogyha behozta azt a szar gadgetjét. Csak ő veszélyes. Köszi, mert adjátok ezt behozta a mocsok. Jó, megöltük. Megöljük még egyszer. Jaj, de szép. Nagyon szép. Pak. Öld meg, úgy. Dögölj már meg. Gyere. Gyere ember. Nézzek. Azért mondom. Nagyon szép. Jó. Mindjárt megcsináljuk itt a Silver 2-t. Gyerekek, mi van itt? Mi van itt, gyerekek, velem? Nem tudjátok véletlenül, hogy szerzek ennyi? Jaj. Ha holnap bejön, akkor nagyon jó lesz. A Brockkal kell vigyázni. A Brockkal, hogyha az a kanátúrós gadgetjét hozta. Jó, nem. Meggyőződtünk erről is, hogy nem azt hozta. Jó, az halott. Lehet, hogy még egyszer halott lesz. Fognak kezdődni a problémák akkor. Ez a geci kilőtte a falamat. Na jó, akkor menjünk innen. Meghalok, annyi baj legyen. Szerencséje van annak a Brocknak, hogy távolra tud lőni. Gyere, Brockica. Most menekül. Menekül, mert csak ahogy tud játszani menekülve. Hát majdnem megöltem, ember. Fel kell még fejlesszük.
Rákegye meg az életedet, és ez is nem tud célozni. De hogy nem kapod-e, bazd meg? Az a Bea, vagy Béki, hogy mondja. Jó, de az tud a legjobban, csak célozni nem tud, az a gond. De rákedte volna meg. Megöltem a Spike-ot, hála a jó Istennek. Gyerünk. Azaz. Jó, szép volt. GG ez a meccs. Jó, még 2 meccs és kész vagyunk. 2 fucking meccs. Gyertek srácok, mert megcsináljuk. Muszáj lesz, megcsináljuk, ember. Muszáj! Felfogta? Ó, tik. Most komoly. Ne cseszekedjél velem, mert nem is akarok csúnyát mondani, de na. Van az Edgar is. Jó, megöltük. Nem kapott. Itt félek. Itt szar, nagyon szar a helyzet, jó? Eddie. Gyere csak. Jó, most, hogyha nem ölitek meg, azért mondom. Ki, mit akarsz te itt? Menj alukálni. Bam. Piki pam, piki pam. Pam. S rákedte volna meg az életedet. Ezek is csak Edgarral tudsz játszani, te nyomorék. Nyomorodjál meg. De hogyan rákedte volna meg, hogy... Ne. De hogyan rákedte volna meg a tikkedet, hogy te is azt kell behozzad. Hogy csak kudoszt tudok adni. Dögöljé meg, szakadják ketté. Az a Mendi, hát bazd meg, erre mindenki Mendivel szeret játszani. Hát hozom én is Mendit, bazd meg akkor, ki ennyire szeretik. Hogyan rákedte volna meg a Sproutodat. És neked az életedet. Kudosz. Gyere csak, keci. Vigyázz. Én is itt vagy. De hogyan rákba meg egy lövésből? Mindjárt szembe köplek. Szopjál fasz te is. Mi az, hogy nem fagyasztja le? Rákegye meg az életedet, jó? Te geci. A rákos kolt. Jó, gyere, lőjél meg. Vigyázz a fengre. Nézzek, hogy elkapta. Nézzük, hogy elkapta. Öld ma meg! Az istok baszott volna a játékot. Mindig bot csapattársakat kapok már. Ilyen gecik.
Botokat dob és ellenem, én vagyok 4000 kupa, nem számít az, jönnek a 100 000-esek, 50 000-esek, semmi baj az, semmi baj. Semmi baj, 4000 kupás 50 000 ellen, semmi baj. Már láttátok múlt videóban is megmutattam nektek, hogy 50 000 kupás ellen játszottam. Nézd meg, ez is egy gecis bot. Nézzétek meg, bazd meg. Jaj, jaj. Nagyon jó ez. Nagyon a legjobb. Legjobb. Jó? Nézzek, lássátok. Nézzétek meg. Gyere csak, bazd meg. Jó. Nem jó. Hányan vagytok, bazd meg? Jó. Itt lesznek, nézzétek csak meg. Hol vannak. Öld már meg, azért mondom. Jó, még 2 meccs, hogyha minden jós, nem basszuk-e. És 4150 kupa is meg lesz. Már elegem van a játékból, hogy csak botokat ad be csapattársként. Meg mitik rangos geci. Ő futni tud, nem, ne szállj szembe. Azért mondom, nem ölted volna meg. Ne te. El akart menekülni, csak nem tudott. Az mi? Szem. Itt a szemem. Edgar, jó. Jó. Öld már meg. Jó. Teli bekapnám, milyen jó lenne. Jól állunk. Jó. Jó. Nem jó, nem jó, nem jó, nem jó. Nem jó. Nem, te nem. Harmadikok. Most milyen rákot csináljak, gyerekek? Megpróbálom a helyzetet. A fél órája küszködök 100 kupáért. Fél gecis óra. Tessék, mitig, bazd meg!
Jó, utálom ezt a játékot. Többet nem hiszem, hogy lesz ez erről a gecis játékról valaha videó. Több mint valószínű, hogy nem lesz. És nem tudja az megölni, bazd meg. Jó. Már csak a szuper kéne. Jó. Öld már meg, Cézár. Nem fogja megölni. Na, ez az. Nagyon jó. Ez a meccs jó volt. Még ez 5 kupa hiányzik. 5 kupa, kérlek Istenem, nyerjen meg. Ki van? Mandy, Colette, Doug és Dinah. Nálunk egy Barley és azt nem tudom mi. Ja, felakasztom magam, gyerekek. Nem mondd, hogy 3 dobálózós egy csapatban, mert meg is halok. Mert te nem tudják megölni, te. Jó. A Dagot öljétek már meg, kérlek. Jó, menj, vigyed. Csak eddig tudtad vinni, bazd meg. Muszáj elbasszam a szuperemet. Jó, megöli. 23%. Áj, no. Most kell. Még egy. Azaz, köszönöm Istenem, köszönöm. Drága jó Istenem, nagyon szépen köszönöm. Úgyhogy csak dobálózósok voltak nálam. Barley és Willow. Köszönöm. Ez is meglett, jó. Itt volt az ideje. Gyerekek, írjátok meg kommentbe, hogy ki legyen a következő, akit felvigyünk 500 vagy 1000 kupára. Azt is írjátok meg, hogy ki legyen hány kupára. 1000 a maximum. Köszönöm, gyerekek, hogy itt voltatok velem. Sziasztok! Iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le. Sziasztok!